Sziasztok! Itt van a június, és ezzel együtt a napsütés és a meleg, mára is 31 fokot mutat az előrejelzés. És nem sokára lesz nálunk itthon egy nagyobb családi összejövetel, ahol nem szeretném, hogy az emberek megsüljenek. Ugyan van itt egy ilyen tető, ami viszonylag nagy árnyékot ad, de mivel most többen leszünk, ez nem lesz elég. Meg amúgy is régóta akartam már egy olyan megoldást, amivel, hogyha szükséges évente egyszer-kétszer, akkor tudok egy nagyobb árnyékot adni, vagy akár, hogyha esőben kell védelmet biztosítani, akkor azt is meg lehessen vele oldani. Hát ugye erre mi alkalmas? Egy felállítható sátor. Egy olyat akartam, ami egyrészt fehér, hogy nem melegedjen fel nagyon a napsütéstől, másrészt normálisan néz ki, harmadrészt a tartószerkezetem, meg magának a sátornak az anyaga is elég erős és masszív ahhoz, hogy akár tartósan felállítva maradhasson, és hát negyedrészt pedig olyat akartam, aminek vannak oldalfalai is, hogy ne csak a napsütés, hanem a szél és az eső ellen is védelmet nyújthasson. Nos, itt van, ez ilyen, ebben a videóban ezt a felállítható sátrat fogom nektek megmutatni. A leírásában az szerepel, hogy 2 ember könnyedén fel tudja állítani. Hát én egyedül fogom megpróbálni, meglátjuk, hogy sikerül-e. Tartsatok velem ma is! Hát ez egy jó nagy csomag, egy 160 centis-szer 25x25 centis csomag, ez a gyári táskája, ezt adják hozzá, ebbe be lehet csomagolni, és itt egyébként mutatom, még ilyen kerekei is vannak, ami nem igazán árt, mert olyan 20 pár kiló az egész, hát azért azt várra véve is lehet cipelni, de azért így mennyivel könnyebb, hogyha lehet gurítani. És akkor ilyen nagy cipzáros. Majd azt látjuk, hogy melyik micsoda, és egyébként olyanok az oldalfalak, majd ezt is mutatni fogom, hogy ilyen átlátszó a nagy része, tehát hogyha alkalmazva van, akkor is ki lehet látni, meg nem lesz bent sötét. Meg van hozzá néhány ilyen leszúró cövek, meg kötél. Majd meglátjuk, hogy ez elég-e ahhoz, hogy a szélállóvá váljon. Az is lehet, hogy majd itt ennek a fix tetőnek a lábaihoz hozzákötözöm. Na, és akkor itt van maga a fém vászszerkezet, hát olyan, hogy ilyen fém zárt szelvényekből van, és hát maga az összes szerelvény, az pedig műanyag rajta. Nyilván azt majd csak az idő tudja eldönteni, hogy ezek a műanyag szerelvények, ilyen sarok, csuklópontok, meg minden, végül is minden műanyagból van rajta. Látod, itt is ezen az oldalon is ezek mennyire erősek, meg mennyire tartósak. Mindjárt kiderül, a felállításnál azért majd már látszik, hogy mennyire nyaklik a dolog. Hát ez a Wevornál szokásos módon magyar nyelvű nincs, de angol nyelvű használati útmutató van. Az alapadatok itt vannak, ez egy 10x10 láb alapterületű, tehát durván 3x3 méter alapterületű sátor, és hát ugye, amint láthatod, fehér, de van többféle kék és fekete színben is, és akkor ilyen ábrákkal mutatja be a felállítást. Ez azért jó, mert ugye nem kell összedugdosni, meg semmi ilyesmi, hanem ez egy ilyen csuklós szerkezet, amit így nem kell semmit semmivel összedugni, hanem csak így ki lehet nyitni, majd mindjárt látjuk, és akkor rá kell tenni a tetőponyvát, úgy kell teljesen kinyitni, és akkor fel lehet húzni, ki lehet húzni a lábakat, azokat 3 magasságban lehet elvileg beállítani, és akkor utána lehet az oldalfalat rögzíteni, és akkor itt mutatja, hogy hát ki kell cövekelni a szél
a szél ellen, és hát ennyi. Pro něj to musí být obrovská kognitivní disonance, že brzy spadne opona a na světlo vyjdou skutečná pravá data. Tisa vede o 20% a už nevím, co tam ještě bylo. Itt van rajta ilyen tépőzer, és akkor ahhoz kell itt hozzátapasztani és akkor itt ezt a tépőzerrat ide mind a 4 sarkán hozzá kell ragasztani. Itt van az oszlopon, meg itt van ezen. Na de most jön az, hogy most elvileg fel kellene állítani az egészet, így széthúzni teljesen a vázat. Ez lesz igazán érdekes szerintem, így egy személlyel. Nechápeme, co se stalo s mnoha našimi krajany, kteří takhle zazelenili tuhle mapu, Facebook a tak. És akkor olyan, hogy itt van egy ilyen pöcök, ami így bekattan a helyére. Na hát, ez igazából könnyebb volt, mint gondoltam. Úgyhogy a nehezén szerintem túl vagyok. Most még látod, hogy ilyen alacsony, de a lábai kihúzhatóak. Majd mindjárt azt is mutatom, hogy itt is van egy ilyen benyomható pöcök, és akkor itt ezt is több fokozatba lehet állítani, de előbb megmutatom így belülről. Látod, ez egy ilyen rácsos szerkezet, ami tulajdonképpen saját magát tartja. Hát így valamennyire tud mozogni, de nem olyan vészes, és akkor látod a tetején ott a csúcsát pedig így az arút kinyomja, de láttad, hogy nem kellett semmit gyakorlatilag állítgatni. Věci, co k tomu patří, sedí tady v tomhle studiu někdo. Arra felé lejt az udvar, és ahhoz, hogy az egész egyenesen álljon, azokat a lábakat eggyel magasabbra fogom húzni, és akkor maga a tető az maga az vízszintes lesz. Bár az igaz, hogy akkor meg az oldalfal nem fog leérni, lehet. Majd ezt mindjárt meglátjuk. Mert most így a tető az most így vízszintes a talaj lejtése ellenére. Ez így fasza. Na, és jöjjön az oldalfal, az úgy jön fel, hogy itt körbe, mindenhol, itt belül, itt végig fel van varva egy ilyen tépőzer, és akkor ahhoz kell az oldalfalat feltapasztani körbe. Ez 2 részben van. Az egyik, az egybe egy 3 oldal, azt mondjuk így egyedül nem lesz egyszerű felrakni, majd itt húzkodom a földön, de mindegy, nem koszos a fű. És akkor a harmadik oldal az pedig külön van, és akkor azon van egy ajtó. Nem is tudom. Arra gondoltam, hogy itt ezen az oldalon lesz az ajtó, és akkor a másik 3 oldalra felrakom a falat. Vagyis az azt jelenti, hogy akkor itt kell kezdeni. Ugye itt ezt a tépőzárat össze. És egyébként úgy van, hogy itt a szélén pedig itt is van ilyen kis kör alakú
tépőzárak, amivel pedig itt az oszlophoz is így hozzá lehet rögzíteni. Komu Facebook neomezil dosah, s jehož obsahem nijak nemanipulovali. Teď nechápeme, co se stalo s mnoha našimi krajany, kteří takhle zazelenili tuhle mapu Facebook a tak. És itt a két szélső lábra ilyen tépőzárak fogják rá, ott a másik két sarokba ott nem fogja semmi, ott csak így áthajlik a ponyva. Látod, ott vannak azok a tépőzárak, de itt ezekbe a másik két sarokba, itt végül is nem fogja semmi, hanem itt csak itt áthajlik. De egyébként tök jó, hogy ilyen átlátszó. Gyakorlatilag jó, nyilván nem olyan, mintha üveg lenne, de azért egész jól át lehet látni rajta. És az első fal az pedig szintén ugyanígy itt fölül tépőzáras, és akkor ugyanígy kell ide felrakni. És akkor itt bent is ugyanúgy ilyen tépőzárakkal lehet rögzíteni a szélét, és olyan a cipzár, hogy mindkét oldalon van húzója, szóval belülről is, kívülről is lehet kezelni. És az ajtót pedig ide így akár rögzíteni is lehet. És szerintem a legegyszerűbb, hogyha egy ilyen kis hurkot kötsz mindegyik végére a zsinegnek, és akkor utána ezt a kis hurkot itt át lehet bújtatni ezen a fülön, rajta áthúzni a zsineget, és akkor így tulajdonképpen ez egy ilyen könnyen oldható rögzítés lesz, és akkor a cövekkel pedig, mint egy ilyen sima túrasátrat, vagy ilyesmit cövekelnél le. Na és a végső konklúzió előtt néhány részletet megmutatok. Ilyen például, hogy milyen anyagból van. Ez egy ilyen Oxford szövetnek írja egyébként a leírása, ilyen gyöngyvászon, vagy hát tudod, nem tudom mi ez. Belül pedig ilyen nejlon réteggel van burkolva, tehát ez egy teljesen vízálló anyag, és mivel ilyen vászonszerű, ezért valószínűleg viszonylag erős is. Ahogy láttad, ugye az előlapnak is, meg az oldalfalaknak is egy ilyen átlátszó betétjei vannak mindenhol, ez úgy van belevarva. Hát azért ez
ez eléggé vékony, ilyen nem tudom, nagyon vékony kis átlátszanyag, körülbelül mint egy ilyen gumimatrac anyag, olyan az anyag is, meg a vastagsága is olyan. Nem tudom, hogy ez mennyire fogja bírni, mert azért ez a fehér szövetes anyag, ez sokkal erősebbnek tűnik. És akkor ugye azt mutattam már, hogy ugye ilyen fém váz az egész, és hát láttad, hogy ugye így nem kell semmit összedugni, hanem így ki lehet nyitni, és ez ilyen kalapácslakkal van festve, ez az, ami ilyen, hát ilyen, itt kívülről talán jobban látszik a fényben, ilyen fekete pöttyös, ezüst és fekete pöttyös mintájú, de vastag és elég jó minőségűnek tűnik ez a festés, ez szerintem teljesen rendben van. Ugye azt is mutattam, hogy a minden ilyen csukló, meg összefogó szerkezet, az minden műanyagból van, hát ezt majd eldönti az idő, hogy mennyire lesz tartós. Összességében szerintem teljesen jónak tűnik a szerkezet. Hát most az más kérdés, hogy azért én se a vászszerkezet, se a sátor anyagot ahhoz azért nem gondolom eléggé erősnek, hogy ezt éven át, akár télen is, tényleg egész éven egy ilyen fix, mondjuk terasz tetőként lehessen használni, azért az nem ez a kategória, de hát árban sem, ez egy ilyen 60 000 forint körüli ez a sátor, hát egy ilyen az fix ilyen teraszburkolatok ennek a többszörösébe szoktak kerülni. Azhoz viszont jó lehet, hogy mondjuk néhány hétig vagy néhány hónapig mondjuk így a nyári időszakban felállítva legyen, főleg, hogyha egy olyan helyen fel tudod állítani, ami nem nagyon szeles, nem fúj közvetlenül keresztül ott az udvaron a szél. Úgyhogy én szerintem arra, amire nekünk kell, hogy most a családi összejövetelen itt árnyékot adjon, és azért ez látod, hogy hát meglehetősen nagy, tehát itt azért egy ilyen nagy asztal elfér, itt szerintem egy 8-10 ember is le tud benne majd ülni, szóval azért ez így szerintem oké, amire nekünk kell, arra teljesen jó lesz. Jól néz ki, igazából jók az anyagai, szerintem az ára sem olyan vészes. Természetesen, mint mindig, ennek a linkjét is berakom a videó leírásába, meg 5% kedvezménykupon is lesz. Hogyha ilyet keresel, akkor ennyiért szerintem ez egy megfelelő választás lehet. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó a számotokra. Hogyha igen, akkor szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, mert hát ehhez hasonló termékek, meg utazás, meg hegesztés, meg minden szokás szerint jönnek a jövőben is. Úgyhogy találkozunk legközelebb. Sziasztok!